Sziasztok! Ez itt újra a formában rohadt, ezúttal a japán hétvége nagydíjnak az időmérője, úgymond ugye került elítékre. Hát sajnos elég unalmas volt. Majd mutatnám, hogy annyira sokat nem érte meg, hogy hőkelj ekkorán. Remélem, hogy a verseny az jobb lesz, mint az időmérő. Mutko végül is az bejött. Bár az sem volt egy tökély az Ausztrál nagydíj, de hát sokkal jobb volt, mint az első kettő. Hát bizakodjunk, hogy most is lesz valami. Legalább ahhoz hasonló, de az időmérő sajnos eléggé unalmas volt. És annyi izgalmak sem voltak, bár az idő az nem volt a legeslegjobb, nem jött eső, de nem volt a napsütéses, csodálatos idő. De az időjárás is akkor végül nem okozott meglepetést. A kiesők nagy része sem annyira volt meglepetés az első Q1-ben, így a Stroll csak a 16. lett, hozta azt a formáját, amit azért legtöbbször látunk és várunk tőle. Egy olyan Aston Martin, ahol Alonso sokkal jobb helyen végzett, tehát itt egyértelműen a versenyző volt a hibázó, nem hiszem, hogy a kocsi. Ha csak persze valami egyéni technikai dolgú mégsem jött elő, de ezt nem láttam egyelőre jelezve. Joe viszont csak a 20. lett, ez engem meglepett, de aztán volt valami probléma a kocsiával, ha jól emlékszem. Sargent csak a 19. lett, mondhatnám, hogy ez is meglepetés, mert eleinte úgy tűnt, hogy kicsit jobb lehet a Williams, mint amit esetleg gondoltuk volna, főleg úgy, hogy Sargent most ő volt az, aki hibázott a pénteki szabályozásom, és balesetezett, bár talán nem annyira akkora albon, de nem sokkal gyengébben, és azt hittem, hogy jobb lesz, mert úgy tűnt, hogy egész jó időt ment a legelején, aztán sajnos végül utolsó előtti lett, ez látszik, hogy mindig gyengébb albonnal, de talán egy picit fejlődött. Magnussen a 18. lett a Haas-szal, nála is aztán volt valami problematika, bár nem volt olyan jó azon a hétvégén, eddig mint Hülkenberg, azt hozzá kell tenni. De azt a 17. lett, az Alpine is hozta a formáját, okon annak nagyon tudott örülni, hogy 15. lett, még mutatták is, hogy mennyire örül. Tehát ez is jelzi, hogy az Alpine mennyire rossz. Albon 14. lett a Williams-el. Hát nem valami jó erős itt a Williams, szerintem ebből is látszik. Én nem nagyon látom, hogy pontot szerezhetnének. Bottas az első nagy meglepetés pozitívan, a 15. helyen a Sauberrel. Nem tudom, hogy mit csinál, de eléggé meglepő volt. Hülkenberg a 12. lett. Ők ketten, ha nagyon nagy szerencséjük van, még szerintem egy-két pontot is elcsíphetnek, de majd kiderül. Amiután talán meglepő volt, hogy Ricardo fejlődött. Összvisz, kemény 5-6 századra volt Yuki Tsunoda idejétől, aki 10. lett, még Ricardo 11. úgyhogy a jó szerepel akár pontot is szerezhet és megmentheti a helyét, amit úgy pletykálnak, hogy majd jól elvehet. Borman, ha jól emlékszem, ugye az az újzirati srác, aki nagyon jól teljesített, amikor be kellett ugrani pár versenyre a Ricardon lévő helyre, ugye, mert hogy mi is volt a baja neki? Jaj, hirtelen lába, vagy az ujja, vagy nem emlékszem már, vagy még törése volt. Mi volt a baja neki? Valami ilyesmi. A keze, talán. Na, minden esetre Russell a 9. lett a Merci. A Merci úgy tűnt, hogy sokkal jobb lehet a szabadázások alapján, és hát valószínűleg akkor ott kevés benzinnel mentek, vagy nem tudom, mert szinte végig ezen helyek körül sert a pert éltek, ugye Mercedes-szel Russell 9. lett, Hamilton a 7. és végül a Q1-2-3 legtöbb esetében végén ilyen helyeken voltak. Volt olyan, hogy Hamilton előrébb volt, csak azért, mert a többiek nem mentek plusz egy kört. Tehát igen, ez nem valami jó mutat rejt előre a versenyt, illetve a magasat a pobba akár javulhatnak is egy picit. Leclerc az igazi nagy negatív meglepetés szerintem, és vagy az, mert az ő kocsi az tényleg nem tud teljesen más beállításokkal ment, vagy egyszerűen nem ment valami jól. Mondta, hogy nem érti az autónak a viselkedését, tehát biztos volt ott valami gigszer, technikailag is, nem tudom, hogy félreállítottak valamit, de egész végig az időmérőn Sainz sokkal jobb volt, amikor 4/15 adott neki. De a végén ugyancsak egy olyan 1/15 a legvégén, de előtte sokszor volt 3/4. Szóval nem tudom, mi van vele, de fejlődnie kell, mert amilyen jól teljesített múltkor, Sainz meg végképp. Hát most egyelőre Leclerc az eléggé hátra maradott. Hamilton 7. lett. Ők bizakodtak tegnap pénteken, hogy nagyon jó a kocsi, úgy érzik, hogy ez a legjobb eddig az első 4 versenyen, hogy jó sok pontot szerezhessenek, hát a versenytempóba bízhatnak. Piastri a 6. lett a McLaren, de megint a végén nem ment annyira jól, bár időmérőkön jobban megy, mint versenyeken, nem tudja annyira menedzselni a gumikat, nem tudja nagyon jól kezelni, mint Norris, de
végül is nekik ez is egy jó hely, kettős pont szerzésre nagyon sok pont lehet, és ők lesz holnap a számukra. A másik nagy pozitív, meg szerintem Alonsoék feltámadása, konkrétan Alonsoé, mert ugye Stroll az inkább hátrafele ment, de azok a fejlesztések egész jók voltak. Tehát úgy néz ki, hogy működtek. Ami nagy fejlesztés csomagot hoztak el. Ezek szerint ez bejött. Rajtuk ő még a Red Bull hozott el egy viszonylag nagyobb, bár nem akkor lett azt, mint Alonsoék. Bár mind nincsenek ott, persze gondolom, ahol szeretnének, de kevesebb, mint 5000 lemaradása van. Verstappen ezt képest Sainzról pedig csak 4000-re volt konkrétan. Kicsit szoros volt, ugye Sainz a negyedik lett végül. Végig jobban ment, mint Leclerc. Eddig szinte, ha jól emlékszem, a hétvégén, szóval egyre továbbra is az van, hogy elég rossz döntés hozhatott a Ferrari, hogyha csak a teljesítményt nézzük. Bár Hamilton is lehet, hogy jól fog menni jövőre vele viszonylag, de, de az most biztos, hogy Sainz most jó. Nem mindegy, tehát ez van. Norris volt a másik nagy nap pozitív meglepetés, a harmadik lett, az azért váratlan, mert előtte közelül nem tudtak ilyen jól menni. Szerintem ilyen két tizedre, két és félre volt csak Verstappentől, és az egész időmérő szerintem ilyen időt nem ment. Nem tudom, hogy mi történt ott. Viszont nem is mentek már második kört a végén, de ez nem baj, mert itt maradt egy friss szett lájgumiuk. Szerintem holnap ezt használni fogják, vagy rajtnál. Vagy máskor, de hogy van egy plusz szett lájgumiuk, az biztos. Mert a második Q3-as kört el sem használták egyébként. Egyrészt gondolom a forrásséget, illetve látták azt, hogy a Red Bull-t úgy tudják leverni. Ugye azt a Red Bull-t, amiben mind a két versenyző nagyon gyors volt, a második részében az időmérőnek, azt hiszem ott is ilyen 20-30 ezredre voltak talán egymástól, vagy 12 ezredre Perez és Verstappen, a végén meg 66 ezredre, szóval látszik, hogy a kocsi nagyon jó, és Perez is fejlődött, ugye Perez második, Verstappen első, de végig ilyen 12 ezred, meg 66 ezred volt a differencia a kettő között, tehát elég szoros volt, a legelején volt, azt hiszem 2 tized a Q1-ben, és az volt a legnagyobb, szóval ez mutatja azt, hogy a kocsi mennyire jó erre a pár, és azt, hogy Perez is javul. Azt gondolom, hogy ennek nem érzem Perezt nagyon VB esélyesnek, ha csak valami nem történik Verstappen még egyszer később, technikailag. Hozzá kell tenni, hogy most megint cseréltek motort, most nem tudom melyik kocsi van, de már megint, ez nem egy jó jel, hogy 4 verseny alatt kétszer cseréltek motort a Red Bullnál, amiknél aztán ez egyáltalán nem volt jellemző tavaly. A legtöbb kocsinál sem, de a Red Bullnál végképp, hogy ilyen korán ilyen sokszor cseréljenek. Ugye 4 a limit per versenyző, vagy 3, most nem tudom, hogy lecsökkentették-e, már nem elég szemben, 4 vagy 3, de 4 volt korábban, azt hiszem. A negyediknél már bünti volt, tehát 3-at cserélhettek a bünti nélkül. És hát azért az most, amikor ugyan van előnyük, de talán nem akkora, mint mondjuk egy-két éve, megvan megint az előny, de nem akkora, hát láthatjátok itt is most 2 tized előny van, múltkor is ilyen, múltkor hátrány volt az előző versenyen, az előtt két verseny alatt az egy kicsit nagyobb előnyük volt, mint most, de akkor sem volt akkora, mint mondjuk itt egy-két éve. Tehát most azért 10 helyet hátra esni, hát még nem láttuk most idén olyan futamát, persze pedig, hogy vissza tud-e gyorsan jönni, de azért nehezebben menne talán neki, mint egykor. Tehát, hogyha még több ilyen hibájuk lesz technikailag, akkor ez nagy bajt okozhat nekik, és izgalmasabbá teheti természetesen a bajnokságot, ezt azért tegyük hozzá. Holnap szerintem változatos gumitaktikákat fogunk majd látni. Ez biztos is számítani fog, az is, hogy ki milyen rajtól, milyen gumi van, illetve hogy használja a gumikat hosszú távon. Mennyire erős mondjuk az egyenesekben a motorja, jól tudjon DLS-sel együtt előzni. Ugye ennek a pályának vannak trükkös részei, hosszú egyenesei és rövid és leginkább talán gyors kanyar részei is. Elég változatos pálya, a különböző részei, a három különálló rész eléggé más típusú. Tehát látszik, hogy Red Bull mindegyiken jó. Erről is miről beszélni, illetve nagyon használja a kerékvetőket is állítólag. A többieknél ez már változtató jellegű, hogy hol itt, hol ott jobbak. Norris az első szektorban jó például, a Ferrari a másodikba. Verstappen az utolsó, de a többiben is nagyon közel van hozzájuk, vagy szinte egy a szinten. Úgyhogy hát kialakul, mert hogy hónap lesz milyen versenyt mutat, de Japánban azért elpüldjük meg, néha voltak safety károk, akár virtuális safety car, csak
de hogy meg tudta keverni a dolgokat, mert akkor valaki mindig előnyt szerzett, jó időbe tudott kijönni, stb. Tehát ilyen is lehet akár, ami módosítatja a dolgokat, akár időjárásban is, bár nem hiszem, hogy holnap esni fog, most majdnem esőre állt a dolga, hogy jól emlékszem, de nem esett, nem is jelezték, hogy fog, de ilyen borús volt. Holnap még akár nem tudom, eső is lehetne, de nem hiszem, most így átrakták tavaszra, valószínűleg neki csekélyebb lesz az esélye. Ja, mondom, eddig össze volt a verseny, legtöbbször most ezt végül, meg végre, ki hogyan szeretné, megváltoztatta. Viszont holnap is nagyon korán kezdődik majd a verseny, 7 órakor, szóval megint korán kell kelni, várom annyira, mint múltkor, akkor föl se keltem. Most azért valószínűleg föl fogok kelni, a felkelő nap országának futamára, meglátjuk, hogy milyen izgalmas lesz, remélem annyira, amennyire legalább az előző, de jó lenne, hogy annál is érdekesebb lenne, mert nagyon szoros a középmezőnyben, gyakorlatilag a Red Bullok után eléggé szoros, egy-két tizeden belül van, vagy 6-7 pilóta, szóval eléggé izgalmas lehet ott mindenképp a harc, hátul is, hogy erről tudnak jönni harcolni egy-két pontokért a kisebb csapatok, elő meg akár. Ha Perez komolyan gondolja, hogy ő szeretne kihívóvá válni igazából, támadnia kell és jól rajtolnia. Még akár össze is ütközhetnek, ne legyen persze, de meglátjuk, hogy Perez mennyire szeretne azt a WBC-t, tehát ez is akár érdekes lehet volna. Búcsúzom tőletek, köszönöm a mai figyelmet, holnap pedig mindenkinek egy sikeres és izgalmas versenyt kívánok. Sziasztok!